Torn between the world and looking for the answer. The book of life keeps on flipping pages faster. You might just think the real can't defeat the dreamer. But one day you'll see the beauty of what we were after. Back then when we were so young. Onnan indultunk. Úgy néz ki, hogy ezek az utak nem tettek túl jót a csomagtartónak, az a vascsú az eltört. Aztán ahogy így végignéztük, még itt észrevettünk egy csavart, ami kirázkódott, azt vissza kell húzni, meg innen fölülről is, fölülről is eltűnt egy csavar. Sikerült összerakni a csomagtartót, legalábbis a csavarokat, amik hiányoztak, azokat visszatettük. Kipufogó is lelógott, igen. Ja. És hát ez az oldal, ez most jónak tűnik. A tábortűzni kerestünk egy fadarabot csomagtartóba. Megpróbáljuk befaragni ott, ahol el van repedve, hogy ne tudjon olyan könnyen mocorogni. Mi lesz belőle? Hát nem tudom, bárányt szeretne az úr, vagy? Hát valami tradicionális montenegróit. Akkor bárány lesz. Azt hallottam, hogy nagyon népszerű errefele ez a csomagtartó rögzítő fadarab. Azt nem tudok, csak bárányt. Bárány? Akkor egy bárány. Más nevet választani. Lehetne kérni, akkor egy bárányt szeretnénk. Az meg már nincs ott én szólba járok. Ugye? Egy idő után nem zavar már. Engem még zavar. Az hibátlan. Annyit, amennyit le is tudsz hajlítani, nehogy meglepedjen a másik fele is. Ez itt a csomagtartó merevítő fa. Fabigyó. Fabigyó. Hogy lesz ebből bárány? Ez még csak a folyamat eleje. Ja. Ne szóljál bele, jó? Ez amúgy egyébként megfogná. Aha. Hát sajnos, hogy próbáltuk összehúzni, még egy ponton meglepett csomagtartó elől. Most az a gyors kötözővel megpróbáljuk összefogatni két szélét, meg lerögzíteni, amennyire tudjuk. Ez a fás megoldás egyébként az elég jó lett, az elég stabilnak tűnik. A további problémákat elkerülendő, egy rituális szertartást tartok, beültem ide a tehénszart pentagrammába. Nagyságos tehénszart. 4 minket utunkon. Péter az előbb már nem enni a másodikat. Most meg már tolja a dinnyét és a fánkot lekvárral egybe. Kaptunk egy pár fajta kaját. Ez a megünneplés a csomagtartó szerelésnek. És akkor még mellé dinnyét, fánkot. Elveszünk fel egy darabig, de nagyon hogy jó. Fogunk így endurózni? Az alvától egyetlen logikus döntés. Az biztos. Ezután egyébként. Tényleg. Ezt gyorsan elmondom, hogy a tehénszarfohászos pentagrammás imádságom az meghozza a gyümölcsét, úgyhogy lehet, hogy egy új vallást kell alapítanunk, mert a motorhiba visszajelzője az elaludt, és minden rendben van. A Gábornak sikerült meghekkelnünk a csomagtartóját, és egyelőre úgy néz ki, hogy működik. Úgyhogy mú! Torn between the world and looking for the answer. The book of life keeps on flipping pages faster. You might just think the real can't defeat the dreamer. But one day you'll see the beauty of what we were after. Back then when we were so young.
Ma kivételesen korán keltünk, összes tudtunk pakolni, és már boltban is voltunk, és csak 9:42 van. Ilyen biztos volt. Ilyen még nem volt ez alatt a közel 2 hét alatt. Igen. Help me bleed, 'cause I'm empty, can't you see that I could leave? So 1, 2, 3, let's break free, look at this, now you just look at this. Haladunk, mint a vadállat. Megtaláltuk az ideális helyet a reggelihez. Ez itt eléggé annak tűnik. One week less, let's get pretty, let's get dressed. We're so weird, it's pointless. All that's behind us runs so fast. All the trees are painted as dice. All our heroes must look alike, and all the trees are disguised as fire, and all our heroes must be set on fire. Váz fölötti rész egy ideig tök jó volt. Ott egy kisebb erdei szakaszok, meg kivitt oda a kanyon szélére, és megint egy ilyen kis szopatos rész kifogtunk jó nagy kövekkel, dobál össze-vissza. Hát az lesz az út szerintem, ott jobbra le. És ezen a hazaúton ezek a szopatosabb részek annyira nem hiányoznak, mert nagyon kiveszik az emberből az energiát. Mondható, hogy épít egy ilyen köves barikádot ide. Azt a 2 követ, ha el tudod gurítani előlem, akkor át tudok menni. Jó. És átértünk a rázócsok szakaszon, és megint ilyen frankó kis üvegsztráda fogadott. Peti boldog, nagy kanyon van, nagy hegyekkel. Ez így maradhat konstans. Össze vagyunk pakolva, keresünk egy boltot, és utána még elmegyünk, kicsit tetezünk. Van egy szép szakasz, amelyik a szerbiai teten nem alapos részen visz át, hanem egy ilyen kicsit dimbes, dombosabb, hegyesebb. Azt még megnézzük, de nem megyünk sokat rajta, hogy azért hazérjünk, mert még innen olyan 8 óra az út. Szóval jó, ilyen vízmosott, köves. Hát, nem lesz a kedvenc szakaszom, ez sokáig így megy. Most. Jó, ennek adok 5 percet és megfordulok. Nagyon megvezeti az elején. Ó, bazd meg. Nem adok 5 percet. Ennek vége. Hát ez az ötlet, ez nem volt jó. Ez jó buli lenne, hogyha nem lenne előttünk 6-8 óra út, de így ez túlságosan kifáraszt minket. Azt hittük, lesz itt egy ilyen kellemes, nézelődős, dimbes, dombos. ...114 kilométerre vagyunk a céltól, és azt hallom, a Gábor hátulról kiabál, hogy defektem van. Először nem hittem el, simán mentem tovább, mondom, hogy nem lehet, hogy még egy defektet összeszedett az ember. És most a hátsó. Úgyhogy eltoljuk addig az Adria Oil kútig, és következik egy ilyen defektszereléses jelenet. Hátsó kereket még nem javítottunk. Találtunk ilyen gyönyörű motoremelésre termett téglákat. Ezzel bebakoltuk.
sikerült lefeszegetni a külsőt, hát ez nem volt könnyű csó. Az Olyan körülbelül nehezen kétszer olyan nehéz volt, mint az első. Igen. 2 emberes volt, 4 vasas, és meg lett közben az aprócska defekt. Hát ezt nem ragasztjuk meg. Aztán nem vesszük ki a kerékfoltól. Van nálunk egy hátsó. Van egy hátsó, igen. Na hát videónapló következő fejezet. A benzinkuton látunk, nincs pumpa, kompresszor. Viszont kurva sok szúnyog. Viszont nagyon sok a szúnyog, de a kávézóban egy ember azt mondta, hogy pont itt van egy gumis lépten tankol, és hogy stoppoljuk le, és ő majd segít. És tényleg volt itt egy srác, akinek beraktuk a csomagtartójába a kereket, és Nagy gáz eltűnt. elhúzott. Na most azt mondta, hogy 5 perc, és itt van, most várunk. És reménykedünk, hogy tényleg 5 perc múlva itt lesz a felfújt kerékkel. Visszakaptuk a kereket. Visszakaptuk. És Felfújva, egyébként van benne a levegő. Gábort megeszik a szúnyog, de közben sikerült visszarakni a kereket. Már lábon áll a motor, és még a féket kell visszakötni. Eddig sikeres a művelet. Gábor azt mondja, hogy ezt a kalandot hiányolta eddig a túráról. Remélem több hiányérzete nincsen, mert Nem, szerintem, most már jól vagyok. szerintem elég volt. Hát szerintem mára itt zárul a történet. Igen, menjünk haza. Sziasztok!